Üdvözöllek az Ápolom a lelkem csatornán. Felmerült már benned valaha a szörnyű gyanú, hogy lehet, hogy biorobotként működsz? Hogy lehet, hogy a napjaid tudatosság nélkül egyfajta sodródásban, egyfajta gépies automatizmusok mentén zajlik le? A mai videóban 5 szempont szerint vizsgáljuk azt, hogy vajon tényleg igaz-e az életedre, hogy biorobotként éled az életed. Kérlek, hogy ne sértődj meg, inkább tekintsd provokációnak, hiszen minden hátrányos működés, amit azonosítunk magunkban, javítható, ezért először a felismerés vezethet el oda, hogy egyáltalán elkezdj változtatni a viselkedéseden. Mielőtt belevágnánk az 5 pontba, még azért tisztázzuk azt, hogy miért fontos az, hogy ne autopilóta üzemmódban működj a hétköznapok során. Ugye gyakran halljuk azt a panaszt, hogy olyan gyorsan eltelt az élet, a napok csak röpülnek, hónapok, évek telnek el, észre se vesszük, és mikor már megöregszünk, akkor visszagondolva, mennyi mindent szerettünk volna megtenni, mennyi minden elmaradt, mennyi mindent máshogy terveztünk, és ezek a gondolatok, ezek pontosan olyan hétköznapokból táplálkoznak, amikor lehetőségeink voltak a változtatásra, lehetőségeink voltak a tudatos lépésekre, de a autopilóta üzemmód miatt ezt mégsem tettük meg. Természetesen ez nem egyfajta kényszer, az ilyen típusú életvitel senkire nincsen rákényszerítve, de van ára annak, hogy változtass rajta, illetve előnyei is vannak annak, hogyha biorobotként élsz. Ezeket kell most itt az 5 pontban körbejárnunk. Az első pont az a rövidtávú örömök, a rövidtávú élmények keresése, ami által elkerülheted a lelki terheket. Ez azt jelenti, hogy az idődet alá kell rendelni a rövidtávú gyors örömök megszerzésének, mert a terheid, a hordozott elfojtásaid máshogy nem tarthatók féken. Abban a kicsi délutáni időben nincs lehetőség arra, hogy kellő mennyiségű lelki tartalékot, lelki energiát felhalmoz, és ezáltal esetleg nagyobb erőfeszítést is vállalhass, nagyobb tartalékokkal rendelkezve, nagyobb feladatokat, nagyobb célokat szolgáló kisebb lépéseket elvégez, ezért ezt becseréled arra, hogy egyszerű, gyors örömet nyújtó tevékenységekkel töltsd az időt. Tipikusan ilyen például a telefon végtelen görgetése, sorozatok darálása, az abbahagyhatatlan videójátékozás, esetleg a hírek folyamatos böngészése, kifejezetten gyakori a rossz hírek fogyasztása. Ha ezekben magadra ismersz, az azt jelenti, hogy gyors dopamin löketre vágyik az agyad, gyakorlatilag szabadidődet ennek kielégítésére fordítod. A második súlyos biorobot jel a jelenlét hiány. Nagyon gyakran előfordul, hogy folyamatosan a múlton rágódunk, esetleg a jövőről ábrándozunk, vagy a jövőtől szorongunk, és ezáltal a jelenben nem is vagyunk benne. A jelen pillanatot nem éljük meg, és elfelejtjük, hogy az élet az a mostban történik. Az aktivitásokat, a tevékenységeket éppen most tudnánk elvégezni. A múlt és a jövő az ugyan lehet fontos, de nem segít nekünk az aktivitásban. A jelenlét hiányai lehetőséget ad a biorobot üzemmód előretörésének, és annak, hogy átvegye az irányítást. A folyamatos agyalás eredményeképpen végül egy komoly sodródást eredményezzen, ahelyett, hogy irányítani lennél képes. A harmadik biorobot üzemmód jel, kényelem és a könnyebbik úton járás. Ahogy említettem, hogy a tudatunk az könnyen tud dopamint és ezáltal jutalmat szerezni, hogyha kényelmes, komfortos, egyszerű tevékenységekkel látja el magát. Ez igaz arra is, hogyha nem feltétlenül ezeket a függőségre utaló tevékenységeket végezzük, hanem egyszerűen csak a könnyebbik lehetőséget választjuk, a könnyebb és kellemesebb úton járunk. Ez azt jelenti, hogy a gondolatod arra áll át, hogy te dolgod csak annyi, hogy jól érezd magad, minden mással törődjön más, minden másért vállaljanak mások felelősséget, és ezáltal te egy kellemes, semleges állapotban lebeghet. Érdekes megnyilvánulási formája ennek a könnyebb úton járásnak a halogatás, ami azt jelenti, hogy a számodra nehézséget sugalló tevékenységeket, ami esetleg már a gondolattól is bekapcsol egy kicsi szorongást, azt inkább a halogatás útján
későbbre halasztasz, arra gondolsz, hogy nem baj az, hogyha az később lesz meg, nem baj az, várhat az még egy kicsit, az sem igazán nagy baj, hogyha nem is lesz kész, vagy csak fele lesz kész, majd valaki más vállal érte a felelősséget. Ugye ezek a gondolatok, amik felszabadítanak ettől a tehertől, azok rögtön beindítják a dopaminos jutalmazó rendszert, és már is az adott rövid szabadidőnkben egy kicsit jobban érezzük. Halogatni nem csak feladatokat lehet, természetesen a pozitív, örömteli dolgokat is lehet halogatni, ha ez egy nagyobb feladatot jelentene, egy előfeltételt jelentene. Én ma egy halogatási típust különösen szeretnék felemlíteni, ez az alvás halogatás. Ez azt jelenti, hogy azért, hogy még egy kicsi időt megnyerjünk a szabadidőnkből, még egy kicsi időt megkaparintsunk, úgymond, tudat alatt elkezdünk ellenállni az alvási kényszernek, megpróbáljuk nem annyira hasznos tevékenységekkel, de minél későbbre odázni az alvás időpontját. A negyedik biorobot jel a mások véleményének túlértékelése. Ez egy rendkívül széles terület, az egész életünket keresztül kasul átszövi az, hogy hogyan próbálunk meg mások elvárásaihoz, vélt vagy valós elvárásaihoz igazodni, azon felháborodni, ettől szorongani vagy félni, tehát az érzelmek teljes tárházát felhasználjuk arra, hogy mások véleményéhez, mások elvárásaihoz alkalmazkodjunk. Mivel a kockázatkerülés a biorobot tevékenységnek egy nagyon fontos eleme, hogyha jó biorobot szeretnél lenni, akkor feltétlenül gyakorold a kockázatkerülést. Ez ebben a pontban azt is eredményezi, hogy az emberi kapcsolatok felületessé válnak, hiszen a kockázatkerülés azt jelenti, hogy titkolóznod kell mások előtt, hárítanod kell nagyon sok mindent, elkerülnöd akár a felelősségre vonást, akár a kérdőre vonást, akár a beszámolást, ezt esetleg egy vádaskodó attitűddel is kiválthatod. Ennek az az eredménye, hogy a kapcsolatokban igazi mélységek, értékek, haladás, fejlődés nem nagyon tud megjelenni, maximum állandó visszatérő viták, állandó elakadások, de pozitív értelemben is előfordulhat, amikor a pár például csak a közös filmnézésben, közös sorozatnézésben találja meg a békét és a harmóniát. Amikor ebben az autópilóta üzemmódban sodródsz, nem nagyon figyelsz önmagadra, eltűnik az önreflexiód, és inkább a külső ingerekre való reakciók, illetve a mások véleményéhez való alkalmazkodás lép a helyére. Ez azt jelenti, hogy nem nagyon kerülnek be tudatos döntések a napokba, és igazából az egyén nem is nagyon gondolkodik el, hogy a tevékenysége mögött milyen mozgatórugók vannak, hiszen egy megszokott, szinte taposómalom, mókuskerékszerű működésben talált meg egy olyan egyensúlyt, ahol a komfort, a kényelem azért amennyire szükséges, lehet, rendelkezésre áll. Itt a megszokások ismétlődő mintákat alakítanak ki, tehát már a biorobot jól tudja, hogy hogyan tud megúszni helyzeteket, hogyan tud átvészelni szituációkat, és ezeket a bevált mintákat ismétli, és megpróbál ezekhez ragaszkodni, mindaddig, amíg valamilyen külső, nagyon erős elvárás ettől esetleg el nem tántorítja. Az ilyen embereknek rendkívül nagy szüksége van mások véleményére, szükség van arra, hogy olyan társadalmi normák, hiedelmek vagy elvárások álljanak rendelkezésre, amelyek igazodási pontként szolgálnak. Tehát nem kell nekem azon gondolkodni, hogy jó ember vagyok-e, nem kell nekem azon töprengeni, hogy kellően kihasználom-e az életem által biztosított lehetőségeket. Egyszerűen keresek egy külső narratívát, és azt mondom, hogy az helyes, és én ahhoz halálom árán is tartom magam, így a tévedés lehetőségét is kizárom. Nem reflektálok arra, hogy vajon tényleg összhangban van-e a realitással ez az értékrend, vagy a saját értékrendemmel összhangban van-e. Egyáltalán szükségem van nekem arra, hogy egy tömeges tevékenységet kövessek,
viszont a felelősségtől így mindenképpen meg tudok szabadulni, és nem kell attól tartanom, hogyha saját véleményem és hitrendszerem lenne, vagy értékrendem lenne, akkor a tévedés kockázatát is magamnak kellene viselnem. És elérkeztünk az 5. és utolsó biorobot üzemmódhoz, ez pedig a reaktív működésmód. Ez már nagyban kötődik az előzőekhez, amit elmondtam a társadalmi szerepvállalásról. Az ilyen személy hajlamos arra, hogy impulzusokra, érzelmekre, külső ingerekre hevesen és azonnal reagáljon, anélkül, hogy bármit is átgondolna. Tehát egy kicsit az érzelmek és a kommunikáció az semmiféle kontroll alatt nincsen. Ez jelenthet a világon bármilyen érzelmet, a elkeseredés, a sírás, a kétségbeeséstől a düh, és ehhez hasonló negatív érzelmeket is, és ugye itt az merül föl, hogy az adott biorobotként működő személlyel szemben valamilyen számára a kényelmet megtörő kommunikációt indítanak, akkor ő neki ez ellen vagy védekeznie kell, vagy támadás által hárítani, vagy valamilyen elkerülő magatartással kikerülni ebből a dologból. Erre nagyon tipikus példákat tudok mondani, például ismersz olyat, akinek a tipikus mondata úgy kezdődik, hogy igen, de, vagy esetleg úgy kezdődik, hogy te mindig, és az te sosem. Ehhez hasonló tipikus sémaszerű mondatokat használ, az azt jelenti, hogy reaktívan működik, tehát hogyha te elvárást szeretnél vele szemben érvényesíteni, akkor ő beáll ebbe a hárító, elkerülő kommunikációba, és lényegében újra és újra lefolytathatod vele ezeket a beszélgetéseket, ő már egy idő után tudni fogja, hogy hát azáltal ő ebből ki fog kerülni, hogy számodra ezeket a hárító mondatokat fogja tálalni. Ezek lennének tehát a biorobot működési módok, ez az én véleményem, álláspontom, tehát nem jelenti azt, hogy ne lehetne még ezen kívül nagyon sok más, illetve azt sem jelenti, hogy ha azonosítottad magadon ezeket a biorobot működési módokat, akkor most már minden veszve van, és muszáj beállni a gépek hadseregébe. Semmi sincs veszve, egy nagyon egyszerű kapcsolóval minden megsemmisíthető a biorobot működésből, amit úgy hívnak, hogy tudatosság és önreflexió. Hogyha ezeket használod a mindennapjaidban, nem fog azonnal megszűnni az összes előnytelen működési mód, esetleg lassacskán csökkenhet ez, de tudni fogsz róla, észre fogod venni, és tudatossá válik számodra az, hogy mikor és miért kerülsz ezekbe az üzemmódokba, és elgondolkozhatsz azon, hogy szeretnél ebben benne maradni, vagy esetleg van ennek olyan hátránya, ami miatt meg szeretnéd ezt törni. Ebből a szempontból természetesen a mentálhigiénés és pszichológiai segítőket ajánlom figyelmetbe, akik ebben nagy rutinnal tudnak segíteni, illetve akár még egy life coach is hasznodra lehet hasonló szituációban. Fontos megérteni, hogy az önbecsülésünk egyik alapja az, hogy hajlandóak vagyunk erőfeszítést tenni a tudatosabb életért. Hogyha tudatosan küzdünk az automatikus működés ellen, akkor építő, előnyös tudati folyamatokat hozunk létre magunkban, ezek majd segítenek és elvezetnek ahhoz, hogy ne csak reagáljunk mindenre, hanem tudatosan válasszunk, döntéseket hozzunk, és célokat jelöljünk ki az életünkben. Ezek nem fognak egyik napról a másikra eredményeket hozni, de képesek leszünk elhordozni azt, hogy idő szükséges néhány eredmény eléréséhez. Tedd meg te is az első lépéseket a tudatosabb élet felé, ehhez sok sikert kívánok, és várlak a legközelebbi videóban is.